Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Mit Vegyek Meg csatornán. A mai videóban szintén egy fürdőszobai terméket mutatok be, szintén a Temún megrendelhető egyébként fillérekért, és még spórolni is tudtok vele. Emiatt imádom. Azt tudni kell, hogy nem simán csak egy szappanadagoló, habosít, ami azt jelenti, hogy szappant és vizet kell beletölteni, ezáltal maga a szappanfogyasztásotok is csökkenni tud, ami hosszú távon egy eléggé kifizetődő történet. Könnyen használható, nagyon könnyen tisztítható, és nagyon könnyen működik, megmutatom nektek. Ez a szappanadagoló nekem is még csak 2 hónapja van meg, úgyhogy nem tudok teljesen hosszú távú tapasztalatot adni róla. A rövid távú tapasztalataim viszont nagyon jók ezzel kapcsolatban. Ő maga a delikvens, így látható. Itt alul van ugye maga a tartálya, itt látni lehet, én sok vizet tettem bele, és kicsit kevesebb szappant, mert egyébként nagyon jó habosodik így is. Alul látható a szenzor, meg ugye amin kijön maga a hab. Itt a tetején van gyakorlatilag a kezelőpanelje, hosszan nyomva be lehet kapcsolni, és 4 fokozatra állítható. Ez a 4 fokozat ez egyébként azt mutatja, hogy mekkora adag habot szeretnél. Tehát például nekem, meg a gyerekeknek bőven elég az 1-es fokozat, egy kis adaghab, de például a páromnak, akinek nagy keze van, neki azért a 2-es, 3-as fokozat az kell. Nagyon egyszerűen működik. Ez tölthető, már is mutatom nektek, itt hátul van a nyílása, ez egyébként szilikonnal van betapasztva, tehát vízálló a történet. Jó, azért ne dugjuk bele több méter mély vízbe, de hogy egy kézmosásról nem lesz semmi baj, ha esetleg vizes kézzel is nyúlsz alá fölé bárhová, tehát cseppálló egyébként maximálisan, és C-kábellel is tölthető, ami nagyon-nagyon szuper. Maga a készüléken akkor ugye be tudod állítani, hogy milyen fokozatot szeretnél, most mondjuk állítok egy 2-es fokozatot, és voilà, ennyi. Egy picit hangosabban búg, mint ahogy hallottátok, tehát arra mindenféleképp érdemes odafigyelni, de egyébként nagyon könnyű, ez egy 2-es fokozatú habmennyiség, ennél kisebb és 2-szer nagyobb is van. Mindenféleképpen megéri. Árban egyébként láttam már 4000-ért, 2000-ért, de tudjátok, ott van a hack, be kell rakni a kosárba, várni vele egy picit, és akkor mindig a Temu leakciózza. Ezen kívül érdemes a kuponokra is odafigyelni, de erről később majd szót ejtünk. Ezt a terméket mindenféleképpen tudom nektek ajánlani, spóroltak is vele, ami viszont nagyon jó, visszahozza az árát. Köszönöm, hogy megnéztetek, ez volt a Mit Vegyek Meg, kövessetek be Instagramon, Facebookon, TikTokon és amerre csak megtaláltok.